Sziasztok! Újra itt vagyok, de a Suspect csatornánkon csézni fogunk. Elnézést előre is a rossz kamera beállításért, de ez így sikerül. Tehát akkor most, hogy gyorsan csendben maradtam, mert itt nagyon konkrétan megy a meccs. Az előbb lőttem itt ajtón át egy headshotot. Az úgy nekem jó is volt. Tehát nagyon nice volt. És megint még egyszer elnézést a rossz grafikáért is. De most ugyebár új cuccal csinálom a vidéket. És le is szedtem az utcsót. Hát nem kaptunk semmit, de legalább egy kis XP-t kaptunk. Az a jó. Na mi legyen, Overpass-ra nagyon szavaznak, én Mirage-re. Mert én abban azért jobb vagyok, meg Dustba. Tehát ez a kettő nekem így a tipikusan nagyon jó. Tehát nem fogok most nagyon sokat pofázni előre is. Szólok, tehát csendes is leszek. És igen, hát ugye még egyszer bocsánat megint a kambeállításért. Próbálom itt még a legjobbakat megcsinálni. Tehát aki még nem tudja, ugye ez a Suspect csatorna, ez igazából arról fog szólni, hogy ezt egyébként merünk. Ezt elmondom, hogy ezt egy hacker nevéről loptam. Cségó, igen, hülye vagyok. De nekem nagyon tetszik ez a szó. Még eddig nem fordítottam, és előre elnézést, és igen, bevallom, hogy azért meg kellett volna nézni, mert lehet, hogy valami van, akiket buzdítok, vagy ilyesmi. Na szóval, és akkor az a lényeg, hogy itt játszani fogok, vagy lehet, hogy fogunk barátaimmal, akkor itt szórakozni fogunk. Ezt láthatják az első videónál. Sokszor benne volt az ujjam, én legalábbis úgy vettem észre, tehát előre elnézést. Megint. Mármint nem előre. Most bocsánat, csak össze vagyok keveredve, nagyon. Tehát akkor itt elcsészgetek. League of Legends is lesz. Lehet, hogy le fog állni a videó, mert itt voltak pár kis gondok, de hát ha előre le is állna, akkor bocsi mindenkinek, 3, majd összejönnek a dolgok, majd lesznek jobb videók is. Tehát nem pofázok, mert nem fogjátok hallani az egészet. Kis lőtték a csapattársam. AWP szargeci. Надо брать, понял, вот эту мотегу или как, револьвер. Она кайфная, отвечаю. Shut up, please! Oké, mi nyomatunk egy Dezi bronzdékóval. Tehát, milyen rangban is vagyok? Most el is felejtettem. De majd megmutatom. Láttam már jó kis ninja diffúzokat. Tehát nagyon el leszek, tényleg most előre nem fogok sokat beszélni. Főleg ha jön az enemy. Bitch! Fúj, de szar! Проснулся и тут уже. Shut up! Чё уже? Да я только до всех заблокировал в чате, замутил, и тут сразу на меня с ножом. Nem látjátok, amit írtam? Én nem írtam semmit. Слушай, а как так? Вот я Gold Nova. Shut up, please! Почему мы с тобой встретились? Как? Ты же вышел позвонил. Еще раз. Kick, please! Смотри, ты Беркут, я всего лишь Gold Nova. Будьте Как мы с тобой пофазашер. вот в одной игре встретились? А в паблике же тут без разницы. В паблике. De hát most ez van. Én mondjuk most itt nem, hogy fuck kid, please. De mondjuk én is gyerek vagyok, de azért nem pofázok annyit. Tehát most akkor tuti jönnek a kommentek majd, hogy én mély cségózok, meg ilyenek, tetszik és kész. Ennyi az egész, igazából szeretem a lövöldözős cuccokat, én erről nem tehetek.
Jó, hogy az már oda felment. Értem, akkor én feleslegesen ammu lovoztam. Jó, már megint nagyon a bétostromolják. Tehát ellátogatunk a P90-nel egy kicsit arrafele. Oké, a bomba az itt maradt. Védem a bombát, védem. Védem. Nice, az jó volt. Azt úgy kilőtte. Azt mondja, mit kéne vennünk. Him, veszünk egy MP7-et, aztán megostromoljuk őket. Oks. Tehát most ide bebújunk. Nekem nagyon tetszenek ezek az új hangok. Meg a hülye kutya ugatás. Sri, szomszéd. Nem áll! Geci smoke. Kurva! Az mi volt? Hát az mi a mak? Füstön át headshotot adott. Ez szerintem hacker, ez most így levél. Így be az profilba. És szerintem egy aim. Most lehet, hogy rosszul döntöttem, de nekem ez túlságosan úgy nézel ki. Persze ez lehet szerencse. Hopp, lecsücsültem. Egy gyors képernyőmentés. Hát akkor csöndbe is maradok, és nyomjuk a game. Be. Nice. Az be fog jönni oldalról, azt még beszedi. Jó, az jó volt az. Csóri. Nagyon inkább befámászozunk a tökönbe. Meg befűs. Most lesz egy kövi videó, majd legközelebb. Amiben csak ninja diffuse lett. Szállt egy szép kis USP, egy smoke, 2 flashbang, és úgy befutunk. Hopp, bedobom rövidbe. Hyper best, az. Vagy ő lep meg minket. Jó, az amúgy meg volt, mert fölfele lőtt egyet. Na, ja. Ouch. Ne, tele van a csap. Na jó, akkor én most annak a hívője leszek, hogy bemegyünk egy P2-50-nel. Zsák!
Shit! Hát de... Fúj! Milyen szar? Mi ez? Kiszóródási figyelmeztetés. Jó kis nevek. Az igen. Ez mák volt. Az kiesett onnan. Higany. Nagyon szeretheti a gyerek, mert jó ideje már azzal játszik. Oké. Ik heb fucking noob. Szkározzunk! Igazából nem volt túl sok értelme megvenni. Tehát... Most már tényleg befogom a pofám, mert lehet, hogy idegesítő vagyok. Ah! Oké, megvan a Hedi! Na, el is köszönnénk, ennyi lett volna már ez a kis cségos videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, lájkoljátok, ha tetszett, ha nem, akkor nem. Sziasztok!